Ebben a videóban ismét egy kérdésetekre válaszolok, ami a következő. Ketogén diétán lehet-e fogyasztani fehérjeport? Nos, a válasz az, hogy igen. De. Néhány de-t azért hozzátenni. Az első de, fogyasztasz fehérjeport, de olvasd el az összetevőket, nézd meg a szénhidrát tartalmat, mert hogy vannak olyan fehérjeporok, amikben meglehetősen sok a szénhidrát. A következő de... De tudd azt, hogy a fehérjeporok nem teljes értékű élelmiszerek, és közel sem olyan értékesek, mint például a húsok vagy a tojás, amelyek ugye természetes fehérjeforrások, de azon túl sok-sok mikrotápanyagot is tartalmaznak. Fehérjeporok azért nem ilyen értékesek. És a harmadik de tudd azt, hogy ezekben a fehérjeporokban sokszor mesterséges édesítőszerek és gyakran egyéb adalékanyagok is vannak, és az én véleményem szerint a mesterséges édesítőszerek nem túl egészségesek, ezért jobb lenne, ha ilyeneket nem annyira fogyasztanál, szerintem. Ezen túl egyébként a ketogén étrendbe beilleszthetők a megfelelő minőségű fehérje porok, de amúgy szükség nincs rájuk, mert hogy miért ne lehetnél fehérjét természetes teljes értékű forrásokból, ezek jobbak ilyen dietetikai szempontokból, de tény, hogy ezeket a porokat azért sokféleképpen fel lehet használni, akár ilyen ketogén desszertek készítéséhez is, tehát én megértem, ha valaki ilyeneket szeretne fogyasztani, de azért vannak dek. És amit még hozzátennék, hogy nem minden fehérjepor ugyan olyan hatású, kiemelném például a nagyon népszerű tejsavó fehérjét, nagyon jó biológiai értéke van, és a sporttáplálkozási szempontokból nagyon előnyös lehet, viszont elég erőteljesen fokozza az inzulin termelést. Hogy ki fog-e ütni a ketózisból vagy sem, azt neked magadon kell tesztelned. Valószínűsítem, hogy nem, de azért jó, ha tudsz róla, hogy akár ilyen különbségek is lehetnek. Ezen túl a döntés a te kezedben, ha szeretnél ilyen fehérjeporokat használni a keton, megteheted.